Anikó, nem jön nekünk? Ne, csak... 425, ne, csapó Anikó kell. Anikó! Jó, itt van, jó. És felkészül, 65-ös 32-öset Takás Laci. Anikó, gyere vissza, gyere! Beleugorjál nekem! Döntő van, nincs pillanatban. Nem volt piros lámpa, jó volt rajta, Anikó nagyon elcsípte a rajtot. Nézzük lesz a továbbjutó a két Honda Civic közül. Esze Zsolti. Bocs, mi ez? Takás Laci. Várjál már. Jó ez? Takás Laci. Várjál, 2 van. Jó, de most ő volt a 28-as. Jó.